A Bárvír Jonkó párosra köszönhetően most egy kicsit elkalandozhatok a történelem, a haditechnika birodalmából, ugyanis kaptam tőlük egy moduláris épületet, mégpedig egy rendőrállomást, egy jó nagy dobozban, nehéz dobozban érkezett, eredeti dobozában. Ha jól tudom egyébként, ez egy mockkészlet eredetileg, habár így a dobozra ránézve hirtelen nem látom a tervezőnek a nevét sajnos, de ennek majd utána olvasok. Moduláris épületet úgysem mostanában raktam össze, és szeretem ezt a tematikát, úgyhogy szerintem bele is vágok. Zoli vagyok, és ez itt az Összeraklak. Tartsatok velem! Kezdjük a doboz dizájnnal. Kékes színű doboz kapunk, a rendőrségnek általában kék a színe. Itt a Bricktown felirat, tehát valószínűleg ez egy városképbe behelyezhető. Police Station Premium Collection Series, ez is ugyanezt erősíti meg, hogy ez egy sorozatnak az egyik darabja. 20001-es a termékkód, 14 év felett ajánlott, és 3200 darabból áll a készlet, szóval azért igencsak terjedelmes, bár láthatjátok itt a főképen, hogy tényleg nagyon-nagyon sok részlettel ellátott épületről van szó, és még egy kis rendőrautót is kapunk hozzá. A készlet hátulján is látjuk az épületet, ugyanúgy még aprócska információs feliratokat, valamint különféle részletek vannak itt még kiemelve, közelebbről is megnézitek, az épületből van egy-egy szeletke szépen kivéve és bemutatva. Még talán a készlet méretei említésre méltóak, 25,5x25,5 cm, és a magassága pedig 32 cm lesz. Lássuk, mire rejlik a dobozban. A doboz csak így egyszerűen fel kell nyitni. Hú, hát gondoltam, hogy jól el lesz tömve. Számozott zacskó, az mindig jó. 13. zacskó, bár nem mindegyik volt számozva, és a doboz alján rejtőzik az összerakási útmutató. Utóbbit nézzük már meg közelebbről, ahogy szoktuk. Az összerakási elején ugyanúgy látjuk az épületet, a feliratainkat, valamint a rendőrautót, a hátulján pedig, mint a doboz hátulján is láthatjuk a kicsi részleteket, valamint szintén a készmodellt. Tök jó prémium a fogása. Azt mondja, semmi totojázás, rögtön bele a lecsóba, az egyes zacsival, minifigurák is vannak hozzá. Legalábbis remélem, tök jó. Még egy kis kutya is, az összerakásuk, és itt már rendőrautó, és utána pedig kezdődik maga az épület. Az útmutató a 138. oldalon ér véget, egyébként itt a 203. lépés az utolsó. Egész sok elemet felhasznál egy-egy oldalon, azt látom. Az útmutató egyébként hasonlít az Arkham Elmegyógyintézet útmutatójához, annak volt hasonló a felépítése, viszont nem látok matricaívet, nem is érzek benne matricaívet, úgyhogy ezek szerint remélhetőleg, ami elem van, az printelve lesz benne. Legalábbis nagyon-nagyon remélem. Úgyhogy én bele is kezdek az összerakásba, és hát ahogy szoktuk, jövök majd az összerakásnak a fázisaival, hogy hogyan is állok az épülettel. Sose sikerül megfogalmaznom ezeket a mondatokat, szóval nem menjetek sehová. Az első fázisban a 6 minifigurát, valamint ezt a kis rendőrautót kell elkészíteni. Ha jól sejtem, ez egy kis irodista, női karakter. Tök jó printeket kapott minden figura, torzóprintek, lábprintek is vannak, valamint még kis kiegészítők is. Ez egy jó nagy jegyzettömbhöz hasonlít, onnan gondolom, hogy ez egy irodista, és egyébként hozzá van még kiegészítőnként egy fánk, amit valahogy a kezébe kellene rakni, de hát nem passzol rá meg így se, úgyhogy most ezt mellette tárolom. Hát tudjuk, a rendőröknek az egyik kedvenc desszertje a fánk. Van egy kicsit morci mogorva rendőrünk, akinek egy walkie-talkie van a kezébe. Ez a figura is tök jó, egyébként nagyon könnyen összepattantak, nagyon hasonlítanak a Lego figurákhoz. A harmadik figuránk az egy rab, csíkos rabruhában, valamint bilincset kellett rápattintani a kezére, és jó borostás ábrázata van. Azt mondja, van itt egy szakállas, bajszos, valószínűleg rangidős rendőrünk, akinek szintén a printjei tök jól néznek ki, és ő egy vezeték nélküli telefont tart a kezében. Van még itt ismét egy hölgy, rendőrünk,
akinek ki van rúzsozva a szája, és ő, hát nem tudom, hangos beszélő, vagy mi lenne ez egyébként a kezébe, gumibotnak ez minden esetre nagyon vastag. Úgyhogy ha van ötletetek, azt írjátok meg, légy szíves. Hozzá is tartozott egy bilincs, és egy figuránk maradt, mivel a rendőrkapitánysághoz tartozik, ha jól láttam, egy kis édességbolt is, ez pedig az ő alkalmazottjuk, aki éppen süteményt vagy fánkot árusít, ő is tök jól néz ki. Tényleg ilyen legószerűek a figurák. És még volt egy figura, akit nem kellett megépíteni, csak így ide rakni, ez a kis kutyus, akinek van két ilyen fekete folt az oldalára. Printelve, valamint az orrára, szóval valószínűleg egy németjuhász lenne. Ebben a fázisban kellett még megépíteni ezt a kis kompakt rendőrautót, ami inkább egy ilyen 80-as évekbeli rendőrautóra hasonlít. Egyébként nagyon jól néz ki, tök jók voltak az építési mechanikák, egyedül az ajtajai nyithatóak, és hogyha kinyitjuk, akkor bent találunk egy kormányt, egy sebváltót, valamint ott a túloldalon látszik, halványan printelve van még egy sebességjelző. Ebből is gondolom, hogy minden elem printelve lesz majd a későbbiekben is. Ez tök jó, és egyébként gurul is előre-hátra egészen szépen, tisztán. Úgyhogy tetszik ez a kis rendőrautó. A második fázisban elkészült az épületünknek az alapja, valószínűleg ekkora lesz majd az egész alapterület, 4 darab 16x16-os baseplate alkotja, ott egy pici falrészletet kellett már megépíteni a túloldalán, valamint az alját végigcsempészni. Hogyha jól tudom, itt lesz egy garázsrész hátul, itt lehet lemenni a lépcsőkön, és emiatt van egy ilyen jelzőlámpa párosít oldal, és itt lesz maga az épület, ez a része lesz majd a bolt, az édességbolt, itt meg maga a rendőrségnek a földszintje. Nagyon színes, látjátok, hogy sokféle színt kellett alkalmazni. Én így gyanúm szerint valami kis mosdóra tippelek, vagy konyhára, azért van fekete-fehér csempékkel borítva. De tök jól néz ki eddig is, és a minőség az nagyon pöpec. Íme a harmadik fázis utáni állapot, szépen épülget a földszint, gyűlnek a részletek, a rendőrségi részleg belsejébe kaptunk egy kis adminisztrációs pultot, telefonnal, bögrével, sütivel, rendőrség felirattal, valamint egy-két plakáttal. Itt belül a lépcső mellett van egy kis fali tároló, amin van 3 bilincs, valamint egy walkie-talkie, egy óra bújik meg ott fent, és ami nekem nagyon-nagyon tetszik, ugye itt a rendőrség oldalsó bejáratának a szomszédságában van egy kis bolt, egy kis süteményes bolt, aminek a pultjában fánkok sorakoznak szépen. Van egy pénztárgép, valamint ha benézünk, akkor különféle konyhai eszközöket láthatunk, lehet, hogy így egy picit jobban bele tekinteni, főleg, hogyha be is fókuszálok. Edények, öntetes kis tubusok, a másik oldalon egy sütő van, úgyhogy tök jó kis részletek rejtőznek ebbe a zöld-fehér padlójú kis épületkébe. A negyedik fázis végére elkészült a teljes földszintje a rendőrállomásnak, be kellett fejezni először a kis boltocskát, került LS csatorna, cégtábla, ez valószínűleg egy fánk lenne egyébként itt kint, most már tök jó. Elkészült a főbejárat, ezt a két oldalsó üvegezett részt, valamint a dupla szárnyas ajtót, ezt külön kellett elkészíteni, majd ide a helyére pattintani. Szerintem nagyon-nagyon jól mutat. Ide kellett egy mélyzöld padot még felpattintani. Itt vannak virágok, kis szárnyacskák a rendőrség felirat mellett, és egyébként szépen nyithatóak is az ajtók, ezeknek a kis fogantyúknak köszönhetően. Nagyon jó ez az egész lépcső. Kicsit szűk itt ez az oldalbejárat a kis boltbejárattal együtt, de mindegy. Belülre pedig még kellett rakni oda egy kis székes szekciót, ahol lehet várakozni, és még itt oldalt a garázs bejárót kellett elkészíteni, ide egy sorompót felaplikálni, amit egyébként így fel is lehet nyitni, majd visszahajtani. Itt a felső épületrészt kellett még szépen megcsinálni, itt is van egy rendőrség felirat, egy kis figyelmeztető lámpa, és egyébként befér ide a rendőrautó. Tehát, hogyha a sorompót felnyitjuk, akkor szépen ez az autó éppen csak, de be tud gurulni. Na, majd csak a sikerül, de tessék, be lehet applikálni, és akkor a sorompót pedig visszahajtani. Tök jó, tök hangulatos az egész, bár érdekes, hogy ez az oldala,
ez nincs lefedve, de szerintem ide még kerülni fog valami a későbbiekben. És már konkrétan le is kell csempészni a tetejét, csak azok a kis studok látszódnak, ahol majd az első emeletet kell pattintani. 5. fázis végi állapot az első emeletnek az első része megépült, konkrétan a lépcsőfeljáró rész, ahol majd földszintről fel lehet jönni. Van mellette egy kis asztalka, amin van, hát szerintem ez egy írógép benne, csak elég lazán ül meg itt, látjátok, konkrétan ennyi is le is pattan, egy ilyen studra lehet feltenni, és akkor itt ez rakoncátlankodik. Van rajta még egy rendőrsisak, valamint egy boríték, hát visszaraktam, de lehet megint leszédül, egy lámpa, egy óra, valamint egy fali kép a falon, valamint itt a másik oldalon van szintén 2 kis ötletes lámpa, és egy óra. Kész a 6. fázis, majdnem elkészült az első emelet, körülbelül minden emeletre egyébként 3 fázis van szentelve. Még be kellett fejezni ezt a helyiséget, ami egy váróhelység lenne, ugye itt van a lepattanó írógép, legalábbis én még mindig azt mondom, hogy szerintem írógép, bármelyik javítatok, de még került fel egy kis plaketta falra, valamint oda szembe egy kis fiókos szekrény és egy ajtó, amit természetesen ki is lehet így nyitni. Ezen az ajtón át eljutunk egy ilyen pihenő helységbe, ahol a rendőrök tudnak kicsit relaxálni. Itt egy asztalon vannak walkie-talkiek szintén, bilincsek, valamint hát az egy tollnak néz ki, de lehet, hogy gumibot. Van egy kis asztalka, telefonnal, pohárkával, itt van egy vízadagológép, valamint egy virág, és innen lehet majd feljutni a 2. emeletre. És innen vezet be egy ajtó a kihallgató helyiségbe. Én ezeket onnan tudom, hogy volt fent neten róluk kép, és ott kihallgató helységnek volt nevezve, 2 szék egymással szembe, egy asztal, némi dokumentáció, valamint az szerintem egy rádió lenne ott. Úgyhogy szépen gyűlnek a részletek, és itt a külső része szerintem tök jól néz ki ezekkel a kékes elemekkel. Szerintem már nem sok mindent kell ezen a emeleten csinálni, és hallom a csörömpölésből, hogy megint leesett az írógép. Nem, az egyik fiók esett ki. Igen, sok szekrényben van fiók, látjátok például abba is, ott is kicsúszott már ez, ezek nagyon-nagyon könnyen kicsúsznak egyébként. 7. fázisra kész az első emelet, és igazából ez a készlet is megerősít abban, hogy én azért is imádom a moduláris épületeket, mert rendkívül részleteket tartalmaznak, és nagyon-nagyon ki vannak dolgozva, sok mindennek teret engednek. Ebben a fázisban sok mindent nem kellett már csinálni, egyébként a belsejét azt már nagyjából láttátok, ezt a oldalát kellett végig megépíteni. Itt ez jön a fánkos rész felé, ezért van itt ez a kis dísz táblaszerűség, ami utal arra, hogy alatt ott a fánkból. Ezt a részt külön kellett megépíteni és ide felhelyezni, mint alul a 2 szárnyú ajtós bejáratot. Annyi, hogy ez volt talán eddig a leginstabilabb rész az egészbe. Ezért volt egy-két érdekes megoldás, ami lehetett volna stabilabb, de tök jól néz ki a zászlócskákkal, egyik díszekkel, valamint nagyon jó a színkombinációja. Ha tovább haladunk, akkor még egy kis növényke is van, valamint ezek a ten színű oszlopok is jól néznek ki. Úgyhogy én továbbra is nagyon elégedett vagyok, teteje lecsempészve, ezt már rá lehet helyezni a földszintre, és akkor jöhet a 2. emelet. A 8. fázis végére eljutottunk a 2. emeletből eddig. Itt találjuk a cellablokkot, bár ez egy picit fura, mert nem inném, hogy a 2. emeletre pakolják általánosságban a cellablokkokat, de igazából itt csak a 24-48-72 órás őrizetüket töltik az elkövetők. A cellákban egyébként vannak ágyikók, és azokat nem tudom, hogy ilyen kis ágytálszerűségek lennének. Az ajtókat azokat természetesen ki lehet nyitni, bár most még itt ennek a fázisnak a végére ezt itt nem kellett berögzíteni, úgyhogy ez egy kicsikét lötyög. És az egyenlentebbi szint másolatára itt is van egy kis asztalka, pohárral, meg telefonnal, korlát, itt jön fel a lépcső, és van egy ajtó, ami majd véleményem szerint ki fog vezetni egy ilyen kis tetőtéri terasz részre. Ha jól láttam, akkor ez a rész ez nem lesz majd beépítve. És van még egy óránk is, úgyhogy alakul ez, nincs már sok hátra. 9. egyben utolsó előtti fázis végére elkészült a 2. emelet. Hát itt már egy picikét olyan érzésem támadt, mintha kifogyott volna a kreativitás. A külseje továbbra is gyönyörű, szép, de ugyanaz az összerakási folyamat volt, mint az előző 2 emeletnél, csak kicsit más. A dekoráció, itt virágok vannak,
Ugye ott van a cellás rész, amit már megnéztünk, és nagy sajnálatomra ez a külső rész az egy asztalon kívül semmi más nem tartalmaz. Jó, oké, puritán, mert cella van, de egy-két elemet azért én itt még el tudtam volna képzelni. És még itt van ez a kinti rész, ez a szabadabb tetőtérű rész, ami egyelőre csak egy ilyen kommunikációs parabolákkal feltűzdelt antennát tartalmaz, valamint egy-két kisebb részletet. Nem tudom, hogy ide még a 10. fázisba kellene majd még építeni, remélem, mert így még ez is üres. Az előző emeletek részletességéhez képest ez egy icipicit puritán. Elkészült a rendőrállomás, szerintem zseniálisan néz ki. Az eddigi legbrutálisabb moduláris épület, amit valaha összeraktam. Iszonyat részletes, iszonyat színes. Teljes mértékben elégedett vagyok. Mi az, ami még pluszban rákerült ugye a 9. fázishoz képest, amit már megnéztünk? Elkészült itt a tetőrész, amit rá kellett helyezni erre a részre. Sajnos ez a kis teraszrész nem kapott egyéb részletet, viszont van egy kis szárnyas díszítésünk, fent további antennák. Itt hátul a létrás részhez még csatlakozik egy feljáró rész kapaszkodóval. Hátul, ahogy gondoltam, a hátsó bejáratnál kaptunk még egy-két bóját, valamint ez olyan, mint egy kis gázpalack, ugye innen is be lehet jutni a garázsba. Még elől is kellett egy picit ügyködni, mégpedig ezen az oldalon kellett még elhelyezni néhány növényt a falon, egy kis tűzcsapot, van itt egy lámpa, 2 függőlámpa, egy kuka, és még itt helyet kapott egy kisebb fa egy tartóban. Egyébként ez a kis kuka, az nagyon tetszik, nekem nagyon egyszerű megoldás ezekkel a kis rácsozott csempékkel, tökre tetszik, és tényleg látszik rajta, hogy kuka. Ami nekem nagyon tetszik, és egy tök ötletes dolog, és így, hogy az egész kész van, így látszik, hogy minden egyes modulra rá kellett rakni ide az RS csatornát, és hogyha összeépítettem, akkor szépen egybe kapcsolódott az egész, tehát itt végigfut ez az RS. Ez is tök jó, hogy ha ránéztek, akkor nagyon-nagyon egyben van ez az egész. Jól mutat, hogy itt van fent a börtön rész, ez a fánkos, ami ugye a rendőröknek egy alapfelszereltség, úgyhogy ez egy tök jó kis geg, hogy ide rakták ezt a fánkboltot, maga a garázs, amiben bele lehet szépen állítani akár a rendőrautót is, ugye itt van, ez is járt hozzá, gyönyörű szépen belefér. A minifigurákat is el lehet helyezni, mert véleményem szerint ez nagyjából minifigura scale, tehát hogyha mit tudom én egy adott minifigurát ide helyezek, akkor nagyjából azért látszódik, hogy ha nem is teljes mértékben, de azért megpróbálták, bár hogy hülyeséget beszélek, mert hogyha most ide rakom ezt a minifigurát az ajtóhoz, akkor konkrétan a nyakánál van a kilincs. Tehát nem teljesen az, egy kicsit kisebbnek kellett volna lennie magának az épületnek ahhoz, hogy minifigura scale legyen teljesen, de ezt elnézem neki. Egyébként igen, mert hogyha azért mellé rakjuk a rendőrautónak és a minifigurát, azért elég pici hozzá képest. Tehát fogjuk fel úgy, hogy nem minifigura scale, de azért, hogyha belehelyezed, annyira hülyén azért nem néznek ki mellette. Az elemek minősége tökéletes volt, minden elem meg volt, zseniálisan néz ki, zseniálisak a színek, nem nagyon volt karcos elem, én még az ablaküvegekkel is teljes mértékben elégedett vagyok. Úgyhogy én ezt egy szinte, majdnem teljesen tökéletes készletnek mondanám, az egy-kettő kis építési, nem is problémának mondanám, de ugye elmondtam az építés közben, hogy ezek az első ablak részek néhol azért kicsit ingatagok voltak behelyezéskor, úgyhogy ott lehetett volna egy picit még a stabilitást növelni, valamint a felső szint az picit puritánabb lett, mint az alsó kettő, mint hogyha egy picit fogyott volna a kreativitás, úgyhogy csak emiatt nem tudom rásütni a tökéletes jelzőt. Mindenképpen írjátok már meg kommentben, hogy tetszik nektek ez a készlet, egyébként hogy viszonyultok a moduláris épületekhez, kipróbálnátok-e. Egyébként ez annyira nem is húzós áron kapható, a linkeket szokás szerint megtaláljátok a videó leírásában. Én nagyon szépen köszönöm a Barbie Ryomko párosnak, hogy elküldték nekem, és hamarosan érkezem a következő videóval, egy olyan termékkel, amit kölcsön kaptam My First Mock-tól. Egy kisebb darabszámú termék, viszont van magyar vonatkozása,
ugyanis kockasztóros, ilyen készletet még nem raktam össze, saját mokjuk. Azt már nem árulom el, hogy micsoda. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, remélem, hogy tetszett a videó. Ez egy icipicit lehet, hogy ez is hosszabb lett, de gondolkoztam rajta, hogy kettészedem, de nem. Végül ez így jó, hogy az első videóban láthatjátok a készletet is. Én most ezt nem szedem szét modulokra, ugyanis az összerakás folyamatát azt a részleteiben megnéztük, úgyhogy láthattátok, hogy pontosan melyik emeleten mi helyezkedik el. Mindig megnéztük, hogy mit tettem hozzá. Így egyben meg tökéletesen mutat. Szóval vigyázzatok magatokra, ennyi volt ez mára, további szép napot nektek, sziasztok!